És már is folytatjuk a hírórát a kiemelővel. Jó estét kívánok! Első vendégünk már itt van a stúdióban, Kovács Ernő kormánymegbízottal. Arról beszélgetünk, hogy a megyében egyre több helyen elérhetőek a kormányablakok és a szolgáltatások is bővülnek. Aztán megmutatjuk, hogy hogyan küzdöttek katasztrófavédelmi feladatokkal fiatal tanulók, és lesz még egy vendégünk, Csille Lajos lesz itt, aki egy autista kisfiú édesapja, és a Futnikék futóversenyről fogunk beszélgetni. A műsor végén pedig egy mindennapi fittségünket segítő programsorozatról is beszámolunk. Kezdünk, tartsanak velünk! Kovács Ernő kormány megbízott, a Bács-Kiskun megyei kormányhivatal vezetője a vendégünk. Jó estét kívánok! Jó estét üdvözlöm. Kívánok! Nos, hát a mai híradóban ugye elmondtuk, hogy átadták Bács-Kiskun megye első kormányablak buszát, ami ugye egy, a nevéből is tudható, hogy egy mobil eszköz. De hova fog elmenni ez a busz? Ez elsősorban azokat a településeket fogja megcélozni, ahol nincs kormányablak, vagy más helyeken is be tudják vetni? Képesek vagyunk erre is, mint ahogy Salasz László képviselő úr az átadáson említette, hogy azért is örül neki, mert az ő felső Bács-Kiskun települései egymástól távolabb vannak, és a legtávolabbi településről már sokat kell utazni a legközelebbi okmányirodához, hiszen még azok is működnek, vagy a kormányablakokhoz, akár ilyen alkalomra is ki tudunk menni. Hogyha van egy falunap, és ezt jól meghirdetik ott a településen, akkor azok az emberek, akik ügyeket akarnak intézni, nem kell bemenni a legközelebbi kormányablakba, vagy okmányirodába, hanem akár ott ezen a falunapon is, hogyha mi kitelepülünk, hiszen ehhez a gépjárműhöz csak 220 volt kell, és az nyilván mindenhol, mondjuk egy sportpályán, egy városközpontban, egy településközpontban is megvan, és olyan két ügyes ember, aki érti a dolgát, ilyenek pedig minden járásban vannak, akkor az internetes hálózaton keresztül képesek vagyunk arra, hogy felcsatlakozzunk, és munkát tudjunk végezni. Ez a 220 volt és a két ügyes ember elegendő ahhoz, hogy egy ilyen mobil egység minden olyan feladatot ellásson, és minden olyan szolgáltatásot biztosítson, amit egy normál kormányablak, akár itt Kecskeméten? Így van. Kollégáim ezt úgy felszerelték, ezt a kormányablak buszt, hogy képes ugyanazt a munkát elvégezni, mintha bemennénk a Rákóczi útra Kecskeméten, vagy pedig a Deák Ferenc téren. Tehát ha kitelepülünk valahová, mondjuk a kórházba, hiszen erre már volt példa, csak akkor nem a saját buszunkat használtuk, hanem kölcsön kaptuk a Csongrád megyei buszt, és akkor szerettük meg, akkor ismerkedtünk meg a tudásával, és akkor terveztük el, hogy képviselő urakat arra kérem, hogy járjanak abba közre, hogy Bács-Kiskun megyének, mint Magyarország legnagyobb területű megyének legyen egy ilyen busza, hogy a saját buszunkat tudjuk vezényelni, hogyha erre igény jelentkezik. Ha már említett egy konkrét példát, és egyébként személyesen láttam, én akkor éppen a kórházban voltam, amikor oda megjött, valahogy tavaly ősszel volt így ez a kormányhivatal vagy kormányablak busz. Miért pont a kórházban, vagy mit keresett a kórháznál egy ilyen busz? Pont a betegeket akarta kiszolgálni, akik ott napokat, akár heteket fekszenek? A kórház dolgozóinak, az orvosoknak, illetve a szakápolóknak szüksége volt arra, hogy mindenki új típusú személyigazolványt kaphasson. És azt láttuk, hogy nyilván a munkájuk is, az éjszakai műszakok miatt is nagyon nehéz összeegyeztetni, hogy mindenki eljusson a kormányablakokba. Ezért úgy gondoltuk, hogy azok az emberek, akik még nem csinálták meg a határidő, már nagyon szorított bennünket, akkor hozzájuk kimegyünk, és nekik ott a munkahelyükön, tulajdonképpen a kórházon belül állítottuk föl ezt az internetes kapcsolatot, kimentek oda a kollégáink, és több mint 100 ember mert láttunk el azon a napon, és nagyon örültek neki, hiszen csak a fehér köpenybe kiléptek az ajtón, néhányat léptek, elintézték a dolgukat, és visszamentek dolgozni. Nagyon rövid időre kellett őket kivenni a munkából, és ezt meg is tudták oldani az egymás helyettesítésével. Tehát ez mondjuk egy otthonnak, egy szociális otthon esetében is lehet, hogy embereket szállítani kis busszal 10-20-30 kilométerre akár, az kényelmetlenebb, mint hogyha megbeszéljük ott az intézmény vezetőjével, hogy vannak olyan dolgok, amiket ott belül el kell intézni, és
ha ez a járásba megy ki, mondjuk a legtávolabbi bácsalmási vagy a bajai járásba, akkor akár az ottani dolgozók is képesek arra, hiszen a technika az semmit nem változott, ugyanúgy kell ebbe a járműbe is intézni az ügyeket, mint a kormány ablakban, akkor ők el tudják végezni azokat a megkereséseket, fölkéréseket, amit ott kapnak mondjuk egy bentlakásos otthonon belül. Először is a kérdés az, hogyha valahova elindul egy ilyen busz, mert bizonyára most ez nagyon sokaknak az érdeklődését felkelti, arról honnan tudnak értesülni adott esetben az adott kis település lakói, és szükséges-e ide előzetes időpontot kérni, regisztrálni, vagy ha megjelenik a busz, akkor gyakorlatilag adhok módon be lehet állni a sorba. Ezt a járásokon belül tervezzük, hogy a járások lesznek azok, akik az igényeket összegyűjtik, és nekik kell elbírálni, tehát mondjuk Baja esetében a bajai járásvezető úr, hogy oda van értelme Kecskemétről levinni ezt a buszt, vagy másféleképpen kell megoldani, vagy rá kell beszélni azt, aki szeretne kérni egy ilyen buszt, hogy ez annyira költséges ahhoz képest, mint hogyha őt behozzák mondjuk egy kis busszal, vagy három embert behoznak a bentlakásos otthonnak a kis buszával, hogy nem szabad Kecskemétről utaztatni ezt a buszt. De lehetnek olyanok, mint ahogy mondtam, amikor éppen fordítva van, hogy a költségek akkor magasabbak, hogyha több embert utaztatunk, vagy viszünk 20-30 kilométerre. Ugye, és ne csak magáról a buszról beszéljünk, hanem a kormányhivatalok életéről is. Tényleg egy örömteli hír, hogy szinte majdnem minden hónapban, vagy az év nagyon sok időszakában számolunk be arról, hogy újabbnál újabb kormányablakok nyílnak, és a szolgáltatások is bővülnek. Ugye jelenleg már arra is van lehetőség, hogy adóügyeket is intézzünk a kormányablakoknál, de ha jól tudom, nem a kormányablakon keresztül. Hát igen, amikor én ide kerültem, majd lassan négy esztendeje lesz ennek, akkor 240 ügyet lehetett intézni az okmányirodákban, és abban a két kormányablakban, ami akkor működött, hiszen csak a Deák Ferenc téren, és Kalocsán volt kormányablak, a többi ügyintézési hely, az csak okmányirodai, tehát csökkentett ügykörrel működött. Ma ez az ügykör 1565, és ott, ahol ön is említette, a NAV munkatársai is kint vannak, ott még további 89 ügykörrel emelkedett az elintézendő vagy elintézhető ügyeknek a száma. Sőt, a kormány úgy döntött, hogy minden olyan dolog, amit a jogszabály és ügyintézéssel jár, de a jogszabály nem mondja meg konkrétan, hogy hová kell menni, az is a kormányablakoknak a feladata. Így kaptuk meg például az energiahatékonyság növelése érdekében kiírt pályázatokhoz az ügyfélkapuknak a megnyitását, amikor az idős emberek bejöttek, ügyfélkaput nyitottak és azon keresztül pályáztak, de bankügyektől kezdve sok mindennel foglalkozunk már a mai világban, a ceglédi ügy káros útjaival, a questor káros útjaival, nagyon sok minden olyan dologgal, amire nem is gondolják, hogy a kormány ablakok munkatársai ki vannak képezve, képesek ügyeket elintézni rövid idő alatt, nagyon-nagyon-nagyon hatékonyan, és hogyha a közvélemény kutatást nézzük, akkor nagyon-nagyon nagy százalékban megelégedetten mennek el az ügyfelek, még akkor is, hogyha egy picit többet kell várakozniuk, de nyugalommal teszik, mert látják, hogy folyik a munka, pörögnek a sorszámok, és rövid a határidő, amit várakozni és kell. Rövid időt kell ezen várakozni. NAV-os együttműködésen túl a jövőben terveznek más hasonló állami szervvel együttműködni és ilyen pontokat létrehozni? Lehetőség van, nyilván a NAV-val együtt is közösen figyeljük azokat a lehetőségeket, ami még ennek a tevékenységi körnek a bővítéséhez hozzájárulhatnának, tehát a 89 fölötti ügyszám sem kizárt, illetve hogyha együtt működünk a toborzó irodákkal, akkor akár az emberek, most már a kormányablakokat nézzük, 17 kormányablak működik, ez a kormányablak busz a 18., és még lesz egy kormányablak ebben az esztendőben, Lajos Mizse, illetve a kormány együttműködésének köszönhetően az okmányiroda ott is átalakul egy külön épületbe majd, de ott építési munkálatokat kell végezni, ugyanúgy, mint ahogy ezt most Kecelen megtették, illetve Soltvat kelten az önkormányzatok, tehát 18 helyen tudjuk majd intézni ezeket az ügyeket, és akár a toborz irodák meghatározott napon kimehetnek a kormányablakba, és ott a fiatalok vagy az érdeklődők számára elérhetőek lesznek, és ott információkat kaphatnak. Nyilván nem a mi munkatársainktól, ugyanúgy, mint a NAV-os ügyek esetében, hanem a katonáktól. Tehát amikor a toborzó irodáról beszél, akkor a sorozás, kvázi a régen sorozásként ismert tevékenységét a honvédség a kormányablakokon keresztül. Hát most akár az önkénteseknek, az önkéntes haderőnek a bővítését tűzte ki a kormány célul, akár az
az önkénteseknek a jelentkezését is akár ott elvégezhetik. Kormány megbízott úr, lejárt a műsoridőnk, egy gyors kérdés. Én azt mondtam a felkonferálásban, hogy az első buszt átadták ma. Lesz még második, egyáltalán szükség van erre? Azt gondolom, hogy először ezt be kell üzemelnünk, ezt a tapasztalatokat össze kell gyűjtenünk, és hogyha azt mondjuk, hogy nincs több szükség, nincs másikra szükség, akkor nem fogunk erre pénzt költeni. Ha úgy látjuk, hogy ez közkedvelt, akkor lehetséges. Én azt gondolom, hogy egymást kisegítve, akár Csongrád megye, és Bács-Kiskun megye, ez elegendő lesz. Kovács Ernőnek köszönöm, hogy rendelkezésünkre állt. Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget. Mi pedig folytatjuk a kiemelőt. Rekord számú nevezéssel tartották meg a katasztrófavédelmi ifjúsági versenyt ma délelőtt Kecskeméten. A versenyen a fiataloknak elméleti és gyakorlati feladatokon keresztül kellett bizonyítaniuk tudásukat és rátermettségüket. Csapatmunka, kitartás és ügyesség. Ezek kellettek leginkább a mai katasztrófavédelmi ifjúsági versenyre, amelyen idén rekordszámú csapat vett részt. Az általános és középiskolás csapatoknak is 13 állomást kellett teljesíteniük időre, amelyek a katasztrófa védelem különböző feladatköreivel foglalkoztak. Nagy hangsúlyt kapnak az élmény alapú ügyességi feladatok. Ez azonban nem csak játék. A versenyen megszerzett tapasztalatokat a való életben is hasznosíthatják. Nagyon izgalmasnak és érdekesnek találom ezt a területet, hiszen szerintem minden fiatalnak kötelessége lenne, hogy tisztában legyen az ilyen alapvető dolgokkal, hogy újraélesztés, vagy egészségügyi betegellátás, hiszen senki nem tudja, hogy mit hoz a jövő, akármikor bárki előtte összeesett az utcán, és ezért szerintem ez egy hatalmas dolog, hogy tudunk segíteni a másikon. A verseny népszerűsége miatt már nem férnek el a kecskeméti laktanyában a résztvevők, ezért a vadaspark előtti területen zajlottak a próbák. Többen nem először vettek részt a megmérettetésen. A tapasztalatszerzés és a tudás elsajátításáért jöttem ide, mert minden plusz, amit itt szerezhetek, bármikor jól jöhet, ahogy egy akármilyen versenyen. A legjobban, ami tetszik, az a tömlőgurítás, mert ilyen rendezvényen gurítottam először tömlőt, és nagyon, nagyon érdekes volt. A három járást felölelő verseny már több mint 25 éves múltra tekint vissza, amelyet 2018-ban is a Kecskeméti Hivatásos Tűzoltóparancsnokság szervezett meg. A versenynek a lényege, hogy a felső tagozatos általános iskolás diákok, illetve a középiskolás diákok játékos formában megismerjék a katasztrófavédelem tevékenységét, a feladatrendszert, az eszközöket, és ők maguk is kipróbálhassanak különböző technikai fogásokat. A fiatalok a versenyen megtapasztalhatták, milyen fecskendővel célba lőni, védőruhában mozogni, vagy nyúlgátat építeni. A helyi fordulók győztesei a megyei fordulóban mérik majd össze tudásukat egy hét múlva Ágasegyházán. És folytatjuk a kiemelőt egy nagyon fontos és tényleg figyelmet igénylő témával. Csille Lajos, az Autista Gyermekekért Egyesület vezetője a vendégünk, aki egyben egy érintett szülő is. Jó estét kívánok, és köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Jó estét kívánok, üdvözlöm a hallgatókat. Hát kezdem azzal, hogy húsvét este ugye önök csatlakoztak egy országos kezdeményezéshez, amelynek keretében emblematikus épületeket kékre festettek ugye fényfestéssel. Kecskeméten a Városháza borult gyönyörű szép kék színbe. Ugye ennek egy nagyon fontos figyelemfelhívó és érzékenyítő szerepe volt ennek az akciónak is, és majd most beszélünk majd a további akciókról is. Igazából öntől is, mint érintettől azt kérdezem, hogy mit várnak el tőlünk azoktól, akik ebben a kérdésben nem érintettek, és kívülállóként a partvonalról szemléljük az önök mindennapi életét, boldogságát, küzdelmeit, stb. Igen, 2008 óta a Nemzetközi Autizmus Napja április 2-a, és ennek alkalmából már több éve kékfénnyel szoktuk megvilágítani valamelyik városi épületet, és az idén is így történt, és
Először is türelmet szeretnénk, meg egy kis együttérzést kérni a körülöttünk lévő emberektől, ugyanis nagyon fontos feladatot látnak el azok az intézmények itt a városban, ami országos hírűek, és most jelen pillanatban 150 ellátott gyerek van a városban, aki két intézményben és még más intézményekben is tanulnak, és készülnek fel az életükre. Ugye azt mondta, hogy türelmet kérnek tőlünk és a környezettől. Beszéljünk néhány szóban az autizmusról. Ugye 150 család érintett ebben a városban. Az azért 10 is sok, de 150 már nagyon sok. Mit kell tudni egy ilyen autista gyermekről? Milyen súlyossági fokozatok vannak? Egyáltalán a mindennapokat ez miben befolyásolja? Hát az autizmus egy, ahogy a megfogalmazása is van, autizmus spektrum zavar, ami azt jelenti, hogy egy viszonylag széles spektrumon bárhol helyezkedhet el a terhet gyermek. Három területet szoktak megkülönböztetni ezen belül. Az egyik a kommunikációs terheltség, a másik a szociális kapcsolatok terheltsége, valamint a rugalmatlan gondolkodás, ami mondhatnánk úgy, hogy nem annyira tud alkalmazkodni bizonyos helyzetekhez, mint egy átlagos ember. Például, hogyha van egy ilyen program, és akkor már akár beszélhetünk is a hétvégi sportrendezvényükről is, ugye a futnikékről is, akkor ezek a gyermekek bevonhatóak ezekbe a rendezvényekbe, tehát testközelből lehet velük élményt, tapasztalatot cserélni? Igen, igen, általában autista gyermekeink kicskint szoktak lenni ezen a rendezvényen. Az én fiam is már kétszer végigfutott a bátyjával, már tavaly az édesanyjával, tavaly előtt a bátyjával a távot, és élvezte a helyzetet, bár nagyon könnyen elvonhatja a figyelmüket bármilyen külső tényező, ahogy történt mondjuk 2 évvel ezelőtt pont a fiamnál. Azt mondta, itt a híradó elején beszélgettünk, és nem rám parancsolt, de azért figyelmeztetett, hogy ez nem egy verseny a futnikék, hanem valóban egy közösségi élmény, egy közösségi sportnap lesz. Mit kell tudni? Helyszínen kell nevezni, vagy előzetes nevezés? Egyáltalán szükséges-e nevezni erre a futásra? Igazából nem is nevezésnek hívjuk, hanem regisztrációnak. És van egy regisztrációs lap, hogy lássuk mi is, hogy körülbelül hányan jöttek el a rendezvényre. Kék fejpántot, az autizmus színét adjuk a résztvevőknek, kis kék zászlócskákat lehet lobogtatni. Igazából ez egy együttfutás, nem hirdettünk se elsőt, se utolsót, csak rajtolót és célba érkezőt számolunk, senki mást. Egy közösségi rendezvény, ahol szeretnénk magunkat megmutatni, gyermekeinket, és érzékenyíteni a várost, mert hogy jót is mondjak, ugye, ez a város az országban a legjobban ellátott autizmus specifikus neveléssel rendelkező város. Óvodai kortól egészen a szakiskolás korig, 21-23 éves korig a rendszerbe tudja tartani ez a város a gyermekeket, az autizmussal terhelt gyermekeket. És ugye ami jó hír, hogy itt az Esélyesben, a Kecskeméti Televízió Esélyegyenlőségi magazinjában is szóltunk már arról, hogy egy, ha jól emlékszem, 350 millió forintos, igen, Európai Uniós támogatásnak köszönhetően egy foglalkoztató. Igen, egy nappali foglalkoztató. Körülbelül 2 éve kezdődött el a tárgyalások, egyeztetések, akkor már a mi egyesületünk is ott volt egy önkormányzati megbeszélésen, és úgy volt, hogy az idei évben nyílik szeptemberben ez a foglalkoztató, nappali ellátó, de végül is csak jövő áprilisban fog megnyitni. Ez nagyon fontos az ország életében is, ugyanis ez az első olyan intézmény, ami teljesen önkormányzati fönntartású, tehát a fölépítésétől kezdve a működtetés az önkormányzat terhén lesz. Ilyen az országban nincsen, általában civil kezdeményezésre jöttek létre ilyen intézmények, van azért egy pár ilyen ellátó, de ez megint Kecskemét dicsérete, hogy ez a város az első az országban. Ebben az intézményben, ha jól tudom, akkor már felnőtt korú autistákat fognak fogadni, akik ezáltal ott napközben foglalkoztatva lesznek gyakorlatilag szó szerint, és ezáltal a szülők válláról is egy komoly terhet tudunk levenni. Igen, igen, nagyon fontos. Nagyon sok család úgy él, az ismeretségi körömben is elég sokan vannak,
hogy az egyik szülő tud dolgozni, a másik otthon van a gyerekével. Az én gyerekem is 24 órás felügyeletet igényel, tehát ha én elmegyek, vagy a feleségem, vagy mind a ketten, akkor vagy a gyerekünk, vagy a feleségem, vagy én vigyázok a gyerekre addig, amíg otthon van. És ez pontosan ezért van ez a felnőtt ellátó, hogy segítsék a szülőknek a munkába való visszailleszkedését, lehetőségét, mert bizony ez anyagilag elég nagy teher egy családnak. És ez 8 órától mondjuk 4:30-5-ig fog működni. És nyilvánvalóan az érintett gyermeknek is maga a környezetváltozás is egy jó hatást eredményez. Igen. Beszéljünk a szombatról, jó, mert kevés az időnk. Mikor indulnak, honnan indulnak, esetleg van-e már létszám, hogy mennyien regisztráltak már a futásra? Több regisztrálót várunk, ugyanis évek óta a repülőtérről a katonák beszoktak hozzánk jönni, ez egy nagyon látványos része a programnak, mert hogy ők együtt futnak végig a távon, és most jelezték, hogy körülbelül az eddigi 20-30 fővel szemben 150-en lesznek. Ez még látvány. Igen, ez még nagyobb látványosságot fog nyújtani. Ha jól tudom, akkor ráadásul katonaruhában is katonaruhában futnak. Együtt futnak, tapsolnak, tehát nagyon látványos része a dolognak. Reméljük, hogy a résztvevők száma olyan 300-400-500 főt is elérheti. Hát az már egy komoly sportrendezvény lesz. Igen. Kék színbe kell öltözni, vagy a helyszínen mindenki kap az erre a célra egy kis kék zászlócskát, vagy bármilyen olyan eszközt, amivel demonstrálni tudja, hogy miért van ott? A fejpántot megkapják az indulók, zászlócskát az Autizmus Centrum hallgatói csináltak már eddig, azt is kapnak, de ha kékbe öltöznek az indulók, annak örülünk. Rajtam is egy kék színű póló van, ez az Autizmus Centrum pólója, ebben leszünk nagy részként. A rendező. Még egyszer mondjuk el, lejárt a műsoridőnk, hány órakor és helyszínileg hol várják a részt? A Városháza előtt Kossuth téren 16 órától van gyülekező, 17 órakor rajt, és 18 órakor zár a rendezvény. Hát Csille Lajosnak köszönöm, hogy itt volt, azt kívánom, hogy nagyon-nagyon sokan fussanak, és úgy néz ki, hogy az időjárás is talán kedvez majd. Igen, reméljük, ebben. Hogy úgyhogy sikeres futást kívánok önöknek, és köszönöm, hogy itt volt. Köszönöm a figyelmüket, viszontlátás. Folytatjuk a kiemelőt. Fiatal tehetségeket támogatnak Kecskeméten, de nem akár, hogy a FIT program a szülőket is bevonja a segítségnyújtásba. A Szülők Akadémiája című rendezvény sorozatot is ezért hívták életre. A városban már elindult a Matthias Corvinus Kollégium FIT programja, melynek kiemelt célja, hogy a szülőkkel együtt segíthesse a tehetségek kibontakozását. A program során útra kelt egy Szülők Akadémiája elnevezésű rendezvénysorozat is. Horváth Beáta régióvezető először magáról a Fiatal Tehetség programról beszélt stábunknak. A Fiatal Tehetség program a Matthias Corvinus Kollégium tehetséggondozó rendszerünknek az első pillére, amely olyan tehetséggondozó fejlesztést kínál 5-es diákok számára, felső tagozatosok számára, amely a mindennapi életünkhöz sok szállal kötődik, viszont az oktatásban, az iskolai oktatásban nem találkozhatnak vele a diákok. 25 diákkal indultunk el tavaly ősszel, 2 hetente szombatonként zajlanak nálunk oktatások, az ország különböző pontjairól érkeznek hozzánk oktatók, robotika, természettudományos kísérletek, internethasználati, környezethasználati tudatosság kurzusainkon, kurzusokat tartva. A képzési alkalmakon túl a programunk lehetőséget kínál különböző külsős programokon is részt venni a diákoknak. Ilyenek az élményprogramjaink, valamint az egyhetes nyári tábor, amelyek ingyenesek a gyermekek számára. A Szülők Akadémiája rendezvénysorozat elsődleges célja, hogy a fiatal tehetségekkel foglalkozó intézményképzésein résztvevő diákok szüleinek segítséget nyújtson a kiemelkedő képességű gyermekek fejlődésének támogatásában. Azonban tekintettel arra, hogy a rendezvényeken számos olyan téma kerül porondra, amelyek más szülők számára is hasznosak lehetnek, ezért az évi 2 alkalommal rendezett előadások egyike minden érdeklődő számára nyitott. A Szülők Akadémiája rendezvénysorozatunk szakértő előadói ezért szemléletformáló előadásokat tartanak a szülők számára. Az előadások sok éves tapasztalatokat ölelnek fel, emellett pszichológiai ismereteket és praktikus információkat kínálnak a szülők számára. A toborzást időszakunk már zajlik, tehát a most 4-eseket szeretnénk megszólítani, akik jövőre ősszel 5. osztályba lépnek, és felmenő rendszerben működünk, tehát egészen szeretnénk őket elvinni 8. osztályig.
A fő cél természetesen az, hogy ezek a diákok később becsatlakozhassanak a középiskolai, majd az egyetemi programunkban. A szülők akadémiája azért fontos, mert a család, mint elsődleges szocializációs közeg, a legjelentősebb háttér a gyermekek személyiség fejlődése során. Szülőként pedig számos kérdés és kétely merül fel a felnőttekben is, gyermekük készségeinek, képességeinek feltérképezése, illetve támogatása folyamán. Azért is jó a csütörtöki műsor, mert ilyenkor már a hétvégi programokról is szólunk, most is így teszünk, a Paletta magazinunk következik. Köszöntöm Önöket, ez itt a Paletta, a Kecskeméti Televízió programajánló magazin műsora. Gyakorlatilag az összes program a következő egy hétben a szabadba hív bennünket, ez nem is csoda, hiszen a tavasz itt van, ahogy ígérték az időjósok. Lesz itt jótékonysági futás, fitness est és számtalan családi program, például a Vadas Parkba. Nézzük, hogy mit tartogat a következő néhány nap. Én Puha Éva vagyok, tartsanak velem! Nemes célért sportolhatnak azok, akik április 13-án pénteken részt vesznek a Bács-Kiskun megyei Kereskedelmi és Iparkamara épületében tartandó vidám jótékonysági fitness esten. A rendezvényel immáron második alkalommal szolgálnak jó célt a szervezők. Ezúttal Elekes Lizike javára mozoghatunk, segítve egyúttal a saját szervezetünk egészségét is. Lizike a Szegedi Gyermekklinikának 9. kemóját vette fel, a kislányt ugyanis tavaly ősszel agresszív vesedaganat támadta meg. Túl van már 5 műtéten, 2 véráltömlesztésen és 5 sejtszámnövelő injekción. Az orvosok sajnos még így is kevés esélyt látnak arra, hogy leküzdje betegségét. A szülők azonban nem tehetnek mást, most újabb csodára várnak. Azt remélik, hogy a sajtóvízhangnak köszönhetően felfigyel rájuk egy olyan orvos szakember, aki segíthet nekik. Mi pedig azzal segíthetjük most a mindennapokban őket, hogy együtt sportolunk egy estét április 13-án pénteken. Április 7-én szombaton talán az idei első hamisítatlan kültéri programmal várja a kicsiket és nagyokat a tavaszváró családi nap. Ügyességi játékok, bábszínház, kutyasuli bemutató, bohócok és sztárvendégek várják az összes generációt délelőtt 10 órától a Vadaskert előtti parkban. A Kecskeméti Katona József Múzeum és a Kecskemét Aomori Magyar-Japán Baráti Kör szeretettel vár minden érdeklődőt a Kakemono felfüggesztett pillanat című időszakos kiállításra. A kiállítást japán képzőművészek alkotásaiból egy japán kurátor, művészeti menedzser vezetésével a Cifra Palota munkatársai és Sirbu Aida rendezték. Szakmai tanácsadók Dénes Miriam és Dr. Vihar Judit. A kiállítás pedig hétfő és ünnepi nyitvatartás kivételével megtekinthető május 13-áig naponta 10 és 17 óra között. Április 2-a az autizmus világnapja. Ez alkalommal fényekkel kékre festették több város ikonikus épületeit, köztük Kecskeméten a Városházát. A világnaphoz kapcsolódóan pedig jótékonysági futást is tartanak Kecskeméten április 7-én. 16 órától a helyszínen lehet regisztrálni a Városháza előtti téren, ahonnan a mezőny 17 órakor indul. A Kossuth tértől a vasútparkig, majd vissza a kiinduló Kossuth térre. Erre az útvonalra invitál minden érdeklődőt az Autista Gyermekekért Egyesület. A Futnikék elnevezésű jótékony futásra tehát április 7-én 16 órától a főtéren kerül majd sor. Hónapok teltek el Mildred Hayes lányának meggyilkolása óta, ám a tettes azóta sem került elő. A nő most vakmerő lépésre szánja el magát, kibérel 3 óriás plakátot, melyeken provokatív üzenetet címez William Willoughby rendőrfőnöknek. Miután egy másik rendőr, az egyszerű és erőszakra hajlamos Jason Dixon is beleártja magát az ügybe, a viszony Mildred és az Ebbingi hatóság között egyre inkább elmérgesedik. A kecskeméti mozik április elejétől játsszák a 3 óriás plakát Ebbing határában című filmet.
Most nézzük, hogy mit tartogat Kovács Nóri kolléganőm a sportszerelmeseinek. A bajnokság folytatásáig igaz van még egy hét, addig is egy edzőmeccs során mérkőzik meg férfi kézilabda csapatunk. Pénteken 19 órakor a férfi kézilabda NB1 per B nyugati csoportban szereplő Pler együttesével játszik. Ellenfelünk 31 pontjával a tabella harmadik helyén áll. A helyszín a Messzi István sportcsarnok, a mérkőzés pedig ingyenes. Sorsdöntő mérkőzés elé néz a hétvégén a Hufbauacker kecskeméti NKS-e a KNTH női kézilabda liga 19. fordulójában. A jövő évi NB1-es tagság kiharcolásáért nélkülözhetetlen megszerezni a 2 pontot a kecskeméti lányoknak, hiszen ha ez nem sikerülne, közvetlen riválisaink beérnék csapatunkat, ezzel pedig igencsak nehéz feladat várna a mieinkre a jövőben. A Vasas SC csapata jelenleg a 14. helyen, míg felnőttjeink a 12. helyről várják a hétvégi összecsapást, 8 találkozóval a bajnokság lefújása előtt. Az őszi találkozón október 29-én Budapesten 25-25-ös döntetlent értünk el egy rendkívül fordulatos mérkőzésen, ahol is Szabó Edina 7 méteresével sikerült 1 pontot hazahoznunk a fővárosból. A meccs szombaton 17 órakor lesz a Messzi István sportcsarnokban. Vasárnap hazai pályán játszik a kecskeméti KC női kosárlabda csapata. Március végén már megkezdte a női kosárlabda rájátszást az első 9 hely egyikéért. Legutóbb 91-74-es vereséget szenvedtek lányaink a Vasas csapatától. Vasárnap a zöld csoportot, a 3. helyen záró szegedi kosárlabda egyletet fogadják a mieink. A meccs 18 órakor kezdődik a Bolyai Gimnázium tornacsarnokában. A HÉP KRC férfi röplabda csapata kedden megkezdte a bajnoki elődöntőben való szereplést. Az első meccsen 3-1-es szettarányban tudott győzni a Finó Kaposvár csapata ellen hazai pályán. A 3 győzelemig tartó sorozat második mérkőzését szombaton idegenben játsszák Kaposváron. Jövő héten kedden azonban ismét itthon szurkolhatunk csapatunknak. A rájátszás 3. mérkőzését kedden 19 órakor rendezik meg a Messzi István sportcsarnokban, ahol megszerezheti akár 3. győzelmét a Kecskeméti Röplabda Klub. A KT Eduna Aszfalt tegnap este legyőzte a Körment csapatát, ezzel 5. helyen zárta a férfi kosárlabda NB1 alapszakaszát, és bejutott a felsőházba. Hétvégén már meg is kezdődik a középszakasz. Szombaton még idegenben játszik csapatunk, jövő héten szerdán viszont már hazai terepen lép pályára. Ellenfele pedig az alapszakasz 3. helyén végző Alba-Fehérvár csapata lesz. A meccs 18 órakor kezdődik a Messzi István sportcsarnokban. Ennyi fért mai programajánló magazin műsorunkba. Reméljük, mindenki talált kedvére valót. Találkozunk egy hét múlva. Viszontlátásra! A mai híres hírekben sok fontos dologról szóltunk, most ezeket foglaljuk össze. Egy percben következik az Esti Gyors. Átadták Bács-Kiskun megye első kormányablak buszát ma délután a Deák Ferenc téren. Az új busszal lehetőség nyílik arra, hogy a kormányablak szolgáltatásait szinte házhoz vigyék. Az aktuális gazdasági helyzetről értekeztek ma a Vállalkozók Országos Szövetségénél. A cél idén is a hasznos gazdasági információk átadása volt. Új tanulószobát kapott születésnapjára a Mercedes-Benz gyár kosárlabda akadémia. Csütörtök délután adták át szintén a támogatók falát. Melkasi sérülésekkel szállították kórházba azt a tűzoltót, aki tegnap délután egy kiskörösi lángológarást próbált eloltani. A mese erejéről és annak gyermeknevelésben betöltött szerepéről tartott Én a mesehős címmel előadás dr. Kádár Anna Mária Kecskeméten. És a híróra most véget ér, de holnap is várjuk Önöket este 7-től 8 óráig. Ahogy mindig a híradóban elmondjuk a legfontosabb eseményeket, azt követően pedig itt a kiemelőben számos háttérinformációval, érdekességgel szolgálunk minden hétköznap, tehát pénteken is. Amikor már Váradi Kata kolléganőm számít a figyelmükre, én köszönöm, hogy ma is velünk tartottak, további szép estét, jó tévézést kívánok,
Viszontlátásra!